No mi van, te kis huncut? Huncut fiú vagy? Huncut fiú vagy? Azon? Egy kis huncutka? Mondjad. Hát mondjad. Mindjárt megyünk fürödni? Mindjárt megyünk fürödni. Jó lesz. Pancsizik egy nagyot a baba. Megmossuk a popóját. A kis pókhasát is megmossuk, a kis lábacskáit is. Megmossuk a hajadat. Belőjük a séródat. Jaj, te kis mókus. Mókuskám. Apci. Apci madó. Apci madó. Na, mutass egy bazsajgást. Ha-ha, ilyenek a csöcsök. Na mi van? Na mi van? Te kis. Te kis te. Hopp, apa lebukott.